Sziasztok! Most Dániel vagyok, Salgótarjáni parkúros. Ez az egész úgy kezdődött, hogy láttam a tévében ezt az egészet. Megláttam, megtetszett, láttam, hogy Tarján van pár emberke, srác, ki ezt csinálja. És hát én úgy gondoltam, hogy ezt megpróbálom. Tehát ez a parkour, ahol mindent magamnak kellett elérni, mindent magamnak kellett csinálni, egy családként összeálltunk, segítettünk egymásnak. Itt indultunk el, nem volt edzőtermünk, nem voltak lehetőségeink, ezt mi magunknak csináltuk, magunknak kezdtük el ezt az egészet. Poisonous boys in the hood, poised to deploy and destroy alien barbarians raging on roids. We the 89 Raiders, Bo Jackson in your radius. The 8th wonder, space hunter, godless and atheist. Decepticon cannibals eating metal and chemicals. A robotic vampire fang sinking into wires. Rowdy in the alley, smoke pouring from the tires. To burn my kingdom, you must use nuclear weapons. White kids started studying lessons. But with devils in the mental, can't see our reflections. Cut my way out the womb, homemade C-section. Man, you fucked up. What would give you that impression? I'm over rushing in, tuck your chin, knuckle friends, suck it in. Touch your kin, punch your skin, stuck up in the muck again. I'm bucking till they dug up in they motherfucking truck again. Then I'm running up on them, every witness that wasn't there. I'm fucking your teeth, like cheap fronts, vegan caterers. Niggas never handled beef once. Nope. Soul food is soul food. Főtér az, amit itt látunk, eléggé szintkülönbségek vannak, amit eléggé jól ki tudunk használni. Jó az építettség, vannak helyek, tudunk ugrálgatni, kis márványkövek, padok. Living this property, visual side of me, prison lobotomy. The wrong people in your head now, jail dudes stand up, the king like a head cow. Itt tanultunk meg betonra érkezni, itt kaptuk az első nagy pofonokat, tehát hogy ez nem is ez a puha föld. Nem teremben vagyunk, itt tényleg kint az utcán, ez a street. You a Toyota like Tundra. You were seen out the movie 8 miles through to your plunger. Run to the litter, spit a quit a bullshitter. I'm the definition of driven. The prisonism arisen with visions of demolition. Efficient through ammunition. I'm wishing cannibalism was a family tradition. I eradicate your groups over gladiator loops. Listen. You think you can beat me with ether when I'm cooking something fresh and y'all reheating pizza? The inner tech make you move like doo-wop dancers. I'm slicker, bust a flicker, then I moonwalk backwards. You gon' see clouds, but no, it ain't the DreamWorks intro. Fire and brimstone. Ez a helyszín arra szolgál, hogy ennek a sportágnak van egy ilyen elfut minél gyorsabban, minél szebben átítása, korlátlan ugrálás, varrómászás, innen-onnan gyorsabban eljutni. I'm an animal activist, dog, I'm far from a hunter. So Sarah Payne to be the only cougar I put a gun to. What type of spell am I under? You wanna beef, take a number. I wonder why these younger rappers. Itt igazából korláton próbálunk szebb dolgokat csinálni, egy kézzel, hátunk mögött átugorva, minél trükkösebben átjutni ezeken a helyszíneken. Feel me, you're not supposed to. I'm close to the edge of the mezzanine, mentally, steadily ready to stab like the rip on the melody. Telling me different, I'm felony ripping, melons be dripping. Something wild melody gripping and stiffing your body from lifting the shotty, the vision of Gotti. Living this property, visual side of me, prison lobotomy. The wrong people in your head now, jail dudes stand up, the king like a head cow. I'm an animal activist, dog, I'm far from a hunter. So Sarah Payne to be the only cougar I put a gun to. What type of spell am I under? You wanna beef, take a number. I wonder why these younger. Ez a helyszín, mint előbb említettem videóból, hogy nekünk nincsen megadott edzőterem, nekünk ez az otthonunk. Hát ez a terep arra szolgál, hogy itt ugye elég sok mindent, itt van a homokozó, lehet csavarokat ugrálni, van korlát, tudunk korlátozni, egy színpadféleség magaslatról tudunk ugrani, de akár a háztetőre is megadott. Ez egy összetett helyszín, ahol mindent tudunk gyakorolni. Itt tanultam meg előrefele hátraszaltúzni neki futásból, ami életem egyik legnagyobb élménye volt. Eléggé féltem tőle, de szerencsére sikerült.